Sziasztok! Ma szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan készítjük mi itthon a közkedvelt humuszt. Mi is ez az étel? Csicseri borsó, szezámmagból készült szezámmagpaszta, külföldi nevén tahini, oliva, olaj, füstölt paprika, római kömény, citrom, fokhagyma és a csicseri borsó vizébe tett babérlevél. A csicseri borsót 6 órára beáztattam, de ez az áztatás akár tarthat sokkal több ideig is, akár egy egész éjszakát áztat, és feltettem főzni. A főzőlébe babérlevelet teszek, és tettem bele egy jó nagy kanál sót. Miközben a tűzhelyen fő a csicseri borsó, egy wokba beteszem a szezámmagot, ami most egy igen szőke színű mag, és ezt egy zsemle színű, nem túl sötét, de nem is teljesen világos árnyalatra fogom pirítani. Lehetőleg nagy lángon, folyamatos rázogatás közben pirítjuk, amíg el nem érjük a kívánt szint, és meg nem érezzük a szezámmag nagyon kellemes illatát. Kb. 3-4 perc alatt a szezámmag el is kezdett egy picit pirulni. Folyamatos rázogatás mellett pirítjuk tovább. Talán még azt is meg tudjuk mutatni, hogy egy pici füstöt is ereget már, ahogy az olaj szabadul ki egy picit belőle. Semmiképpen nem égetjük oda, vigyázzunk rá, hogy csak zsemleszínű legyen, mert ha nagyon megkapatjuk, akkor keserű lesz. El is értük azt a szint, amit szeretnénk, ennél tovább nem pirítjuk, és most, hogy a forró serpenyőbe ne piruljon tovább, ezért gyorsan kirakjuk egy hideg tányérra. Ide készítettem nektek egy tányérba nyersen, és itt van a pirított. Látjátok a színkülönbséget, ennél jobban nem kell megpirítani. Ugyanabban a wokban, amiben a szezámmagot pirítottuk, most kicsit megdinszteljük, megpirítjuk a fokhagymát. Olívaolajat teszek a fokhagyma alá, de most már sokkal-sokkal kisebb lángot használok, hogy semmiképp ne keseredjen meg a fokhagyma. A fokhagymának nem kell sok idő, csak egy picit megforgatjuk az olajon. Mindezt azért, hogy a nagyon vad fokhagyma íz eltűnjön belőle. Ahogy látjátok, nem is vágtam nagyon kicsi darabkákra, hiszen úgyis a végén az egész össze lesz túlni szólva. Ennél jobban nem is szeretnénk lepirítani, körülbelül 2-3 perc telt el, a fokhagymán készen is van, szintén kivesszük egy tálba, hogy ne piruljon tovább a serpenyőbe. Ezzel az előkészületek meg is történtek. Kész a fokhagyma, és le van pirítva a szezámmag. A tahini az a szezámmagpaszta készítéséhez, mi egy robotképet használunk. Ennek a késes aprítójába betettem a szezámmagot. Még most nincs benne olívaolaj. Lezárom, és fölteszem a gépre. Nagyon sokáig kell csinálni, körülbelül 6-8 perc lesz, mire elkészül. Érdemes a gépet szakaszosan használni, és vigyázni arra, hogy ne melegedjen túl. Yeah.
most hallottátok, hogy a kés elkezdett üresen pörögni. Ehhez le kell vennem az aprítót. Megrázni egy kicsit, mert az olaj már csapódik ki a szezámmagba, és fölragad a szezámmag az üveg falára. Újra visszateszem, újra elindítom. Hogyan tudunk segíteni egy kicsit a gépnek? Nagyon egyszerűen. Látjátok, hogy már milyen pasztaszerű lett a dolog? Segíteni nagyon egyszerűen tudunk. Teszünk hozzá egy kis olívaolajat. Isteni szezámmag illata van. Megkapta az olívaolajat, visszatesszük a gépre. Picit levesszük, megrázogatjuk. Most egy picit hűl a gép is, pihen. Visszatesszük. Megint csak üresen pörög, de látjátok, már kezd olyanná válni, mint a fogkrém, tehát ilyen pasztaszerűvé kezd válni. Belenézünk, megnézzünk, hogy állunk. Még egy picit darabos. Egy nagyon pici olívaolajat még teszünk hozzá, még segítünk neki. A fejet visszatesszük, és még egy-két percre visszarakjuk a gépre. Remélem hallottátok a felvételen, hogy a gép hangja egyenletessé vált. Most már a pasztánk teljesen egyenletes. Látjátok, milyen szép sejmes. Ez a tahini paszta. Kész vagyunk. Mivel a tahininek minden cseppje aranyat ér, le is csöpögtetjük alaposan. A csicseri borsó megfőtt, elkészült, babérlevelet kiszedtük. Általában 3-4 szem megkóstolásával szoktuk eldönteni, hogy valóban jó-e. Körülbelül azt várjuk, hogy mint a krumplit szét lehessen nyomni. Most a borsóról a főzővizet, illetve hát a főzővíz egy részét leöntjük egy tálba. Hagyunk benne vizet. És a következő eszköz, amit használni fogunk, az a botmixer. Most a többi hozzávalót is hozzátesszük. Ez ugye a tahini, a szezámmag paszta. Füstölt paprika, ami szép színt és jó ízt ad neki.
római kömény. És egy kis citromlé. És mixeljük tovább. Az előbb elfelejtettem, de természetesen hozzátesszük a fokhagymát is, és azt az olívaolajat, amivel a fokhagymát készítettük. A humusz, ahogy hűl, nagyon sokat fog keményedni, úgy fog viselkedni kb. Mint a krumplipüré, tehát ilyenkor mindenféleképpen forrón egy picit vizesebbre kell csinálni, mint amit majd elképzelünk jó állapotnak. Nagyon jó krémességet, sejmes állagot ad a húsznak. Nyugodtan tegyünk bele bőven. Ajánlatos a folyamatos kóstolás és a kis mennyiségekkel való fűszerpótlás, tehát soha semmiből ne tegyünk bele sokat, mindig egy picit, megint mixelni, megint megkóstolni, megint egy picit, ilyenkor még lehet, hogy sózni kell, lehet, hogy még a római köménből is egy picit kell beletenni, vagy esetleg a fűszerpaprikából, vagy bármilyen fűszerből, amit szerettek, de mindig csak keveset, fokozatosan, és állítsatok be egy olyan ízt, ami a ti számotokra tökéletes és megfelelő. Még egy csepp olívaolajat teszünk hozzá. Mint látjátok, hogy mennyi hiányzik az üvegből, körülbelül 3 decit használtunk összesen. Az összes többi hozzávalónak az arányait a videó alatti leírásban megtaláljátok. Ha kész vagyunk, átszedjük egy tába, hagyjuk lehűlni, és a hűtőben akár több napig is eltárolható. Egy fontos tanács, fogyasztás előtt egy picit langyosítsátok fel, ne hűtőhidegen fogyasszátok, sokkal jobban érvényesülnek az ízek, sokkal finomabb lesz, hogyha minimum szobahőmérsékletű a humusz. Egy előző videóban megmutattuk nektek, hogy hogyan készítjük a lapos kenyeret. Ezzel a legfinomabb a humusz. Jó étvágyat mindenkinek!